Na csőtészta, sziasztok, én Xverbel vagyok, és most a Minecraftban fogok ilyen érdekes dolgokat mutatni. Szerintem ne halmozzunk, kezdjük az elsővel. Szedjük le innen ezt a malacot, és tegyük be az ülőbe, és nevezzük el Grumnak. Nagy G-vel az elején. G-R-U-M-M. Grum. És akkor kivesszük. Betesszük. Elnevezzük Grumnak. És akkor kivesszük, és amikor letesszük a malacot, fordítva lesz. Szóval így a hátán fog sétálni, meg így, és a lába az égnek áll. Na, csőmalac. Jó. A második, hogyha ugye a láda az kisebb, mint egy rendes blokk, ezért, hogy a közé vizet teszünk, fel lehet rajta úszni a vizem. Szóval csinálunk egy ilyen kockát, és közé vizet teszünk, fel lehet úszni a vizen, és be is lehet menni a vízbe. Jó. A harmadik az, hogy építsétek meg ezt, tehát a földbe kell jeget tenni, arra csapóajtót, mellé 3 blokk magas falat, és a harmadik blokk aljára tenni csapóajtót, de ide az elsőre nem, mert akkor nem tudok rá felszaladni. Na, és miközben mentek, sprinteljetek, és közben ugráljatok, de csak akkor, hogyha már ez alatt vagytok. És akkor hipergyorsaság. Ez így nagyon király amúgy. Ezt inkább survival-be csináljátok, mert kreatívban, mikor gyorsan ugráltok, felrepültök. És akkor ilyen hipergyorsaság. Jó, negyedik. Fogjatok egy malacot, és tegyétek be egy ilyen sínből készített kis kockába, és nem tud elmozdulni, csak ugye meglökitek, de inkább ne lökitek meg. Az ötödik, az nem biztos, hogy működni fog, azt osztálytársam mondta, hogy tegyünk egy olyan helyre egy malacot, onnan nem tud elmozdulni. Beírjuk a chatbe, hogy Pergamemode 3. Ó, hát akkor ez nem működik. Akkor az utolsónak kitalálok valami mást. Gyorsan. Jó, már tudom is. Ki kellene érteni ezt a malacot. Tudom, hogy kézzel most nem lesz olyan egyszerű. Jó. Hát végül is ez ide tényleg kéne. Hát nem lenne is elmozdulna innen. A zombi, most a zombi kell. Vagyis nem is, nem kell zombi. De hülye vagyok. Beírjátok újra chatbe, hogy per summon és nagy G-vel, hogy Giant. Így. És ez most azért nem jó, mert nekem békésen volt. Ezt megcsináljuk még egyszer. És akkor csinálni fog egy ilyen óriás zombit, amit csak a lábánál lehet ütni. Szóval, hogyha felrepülünk ide a fejhez, itt már nem tudjuk sebezni. Ilyen óriás zombit legenerál nekünk, csak, de viszont ez semmi mással nem működik, csak zombival. Szóval ez így, csak így jó. Na, a hatodik, sokan kérdeztétek már, vagy gondolkodtatok már rajta, hogy vajon hogy lehet az, hogy a malacok meg az ilyenek beülnek a csillékbe, meg az ilyenekbe. Először is kell nekünk egy valamilyen mob. Ami valami malac, vagy akármi. Én most falusit használok inkább, mert nekem azzal szokott beválni. Leteszitek, hát úgy kell, hogy nem mozduljon el. Inkább most előveszem még a csillét. Úgy kell, hogy leteszitek a falusit, és mellé ide ráteszitek így a csillét. És hogyha eltoljátok a falusit, akkor már egyből benne lesz a csillébe. Mert mihely is ráteszitek a csillét a falusira, egyből így bele megy. Itt a hetedik. Ez olyan, szerintem azt már sokan tudtátok, hogyha TNT közepén víz van, akkor felrobbantjátok az egyik TNT-t, csak az robban föl, de viszont semmit nem sebez. Hát a lóba. De igazából a földbe semmit úgy igazából nem sebez. Ó, ezek a köcsögök leugrálták. Jaj, Istenem.
gyújtogatom. Ezt ide, ezt ide, ezt ide, ezt ide. Jó, a többit nem ugrálták le. Következő. Fogjatok egy ilyen tökfejet, amit most fel is veszek. Szintén állítsátok át most a nehézséget, és a bevégzőt tegyétek le, és félni fog tőletek, mikor ránéztek, és elteleportál, mert fél tőletek. És ez tényleg igaz, mert látjátok, hogy elteleportált. Az olyan, mint hogy ütnétek. Biztos már láttatok Minecraft filmet, és van, amiben ilyen sárga a ruha. Mármint ez a 9-es utolsó előtti. Megfogjátok a sárgát, vagy valamilyen szint, meg a ruhát, és akkor így fogtok egy crafting table-t, beteszitek egyszerre a ruhát, meg a sárgát, és akkor ebből sárga bőrzdobony lesz, amit ugye felvettek, az ténylegesen sárga rajtatok. Szóval így lehet azt, majd már innen. Szóval így lehet azt tényleg megcsinálni. Na és az utolsó, egyben a legérdekesebb számomra, az, hogyha most azt én kiültem így, a Minecraft bugok segítségével meg lehet azt csinálni, hogy tesztek le egy ládát, és köré képet. Szóval képeket. És ez olyan érdekes, mert hogy akkor kiütitek középen a ládát, hogy a képek van, egy idő után eltűnnek, de egy ideig megmaradnak. És ez azért érdekes, mert ezt itt ládák benne ki tudjátok cserélni. Ha nem egyből tűnik el, akkor gyors ki tudjátok cserélni. Küldtetek és gyorsan beraktok egy blokkot, és akkor így ki lehet így cserélni. Na, szerintem ennyi érdekesség így pont elég is volt, mert hát már így is hosszú a videó, 7 perc lett, szóval így ennyi. Remélem sokat segítettem ezekkel a dolgokkal, főleg ezzel, meg a tussal, meg a tökössel, meg a zubonyossal. Szóval hát én X-Ledben voltam. Sziasztok!